Kopangan után megérkeztünk Bangkokba. A következő napok tele voltak élményekkel. Találkoztunk kapibarákkal, szurikátákkal, Ezek a szurikáták igazi kis banditák. Ja, Lenessél. Helóka. felfedeztük a lenyűgöző Erawan múzeumot, de a nyaralás közben egy váratlan betegség miatt egy bangkoki kórházat is megjártunk. És inkább hasonlít ez a kórház egy 5 csillagos hotelre, mint egy kórházra. És de jobb pofa ez a tábla. Óvakodj a nem táj zsebtől, vajbandáktól. Csak a nem táj zsebtől, vajoktól kell óvakodnotok, a tájoktól nem. Ők kirabolhatnak. Szép jó napot, sziasztok! Itt vagyunk a Samui reptéren. A repteret egyébként bemutattam már a Pangani videó végén, nézzétek meg, ha érdekel benneteket. Most már itt vagyunk az indulási oldalon. Innen fog menni a repülőnk, ez már itt a kapu. Megmutatom, mert ez is nagyon szuper. Ez is ilyen open air stílusú, és nagyon hangulatos, madárcsicsergős. Nagyon frankó. És egyébként itt is ugyanúgy a várótermek ott vannak kint a babzsákfoteleken. Ott lazul mindenki. De elmegyek oda hátra és megmutatom a várót is. Egyébként ugyanolyan a stílusú, mint a másik oldalon. Mielőtt bejönnétek a biztonsági ellenőrzésem. Itt a cigiző. Itt pedig a váróterem. Na de most már ennyi. Rövidesen indul a gépünk, szerintem 20 perc múlva beszállhatunk. Úgyhogy találkozunk Bangkokban. Sziasztok! No, a bőröndök megvannak, felvettük őket, most pedig irány a reptéri vonat, azzal fogunk beállni a városba, ahogy általában minden alkalommal. Ezt a reptéri vonatot pedig könnyen megtaláljátok, csak kövessétek ezeket az Airport Railing táblákat. Végig ki van táblázva, úgyhogy nem lesz nehéz. És alapból figyelek arra, hogy olyan helyen foglaljak szállást, amely közel esik egy magas vasútállomáshoz, vagy éppen egy metró megállóhoz, és egyébként ezt tanácsolom nektek is, közlekedés véget. Egyébként ezúttal is a Berkeley Hotel Pratunamban foglaltam. Ez egy nagyon tuti 5 csillagos szálloda, nagyon jó áron, főleg így a szezonon kívül, szóval most irány a hotel. Bangkok a káosz, az ízek, az illatok és a szagok városa. Persze vannak néha kellemetlen szagok, de ez hozzátartozik ehhez a városhoz, és mi így szeretjük. Már többször jártunk itt, úgyhogy a főbb látnivalókat, nevezetességeket már kipipáltuk. Vatarun, Királyi Palota, Wat Po, Chao Phraya hajókázás, úgyhogy ezek megvoltak, és ezután nincs is szoros úti tervünk, hanem csak fölfedezzük a várost, egyéb látnivalókat, amik nem annyira híresek, úgyhogy ja, ennyi. Elsőnek most megérkeztünk a hotelbe, ma még semmi komoly, szerintem most elmegyünk vacsorázni valamit itt a környéken, aztán holnap folytatjuk a város felfedezését. Tartsatok velünk ezúttal is. És nézzétek meg, hát nem imádni való. És a totális káoszt mi is jellemezhetne jobban, mint ezek a vezetékek. Elképesztő, komolyan. Ugyanígy villanyszerelők kerestetik. Hongkongban már többször is jártunk a Genki Sushi japán étteremláncban. Tudjátok, ez az étterem, ahol a kis Shinkansen vonatok hozzák ki a kaját. Szóval nagyon szeretjük a japán ételeket, ezért most itt Bangkokban is ezzel kezdünk. Tudom, hogy szentségtörés Tájföldön japán kaját enni, de mit tehetek róla, imádjuk. Ígérem, hogy lesznek majd éjszakai piacok, illetve táj ételek is. Egyébként ordas nagyot hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy véletlenül találtunk rá erre az étteremre. Már otthon megnéztem, hogy van-e Bangkokban, és szerencsére a hotelünktől
körülbelül 10 perc sétatávolságra a Central World bevásárlóközpontban van egy ilyen étterem, szóval most itt vagyunk, és sushizunk, meg sashimizunk, meg mindent összeeszünk. Hú, srácok, ez jó mulatság férfi munka volt, és ezért a fullos japán vacsoráért 1500 batot fizettem, nagyjából 15 000 forintot. Szerintem egyáltalán nem vészes 4 főre ez a vacsora, nem keveset ettünk, mindenféle kaját kipróbáltunk. Nyilván egy utcajárosnál lent az éjszakai piacon sokkal olcsóban meg lehet vacsorázni, de azt gondolom, hogy ez így egyszer belefért. És hát remélem egyszer azért Szombathelyre is eljön az olyan kis sushi. Persze addig álljak fél lábon, na mindegy is. A többiek már valami játékboltban vannak, én meg itt kevergek a plázában. Ez nagyon menő. Ez a vérnyúl. Azt a mindenit. Ja, tényleg az vérnyúl. Ha. És ha már itt vagyunk a vérnyúlboltban, akkor körbenézünk. Aj, de nagyon menők. Nem ismertem eddig ezt a márkát, de brutál jó cuccok vannak. És amúgy is ja, ez a majának való. És szerintem majának veszek egy ilyet, szereti a beteg dolgokat, bármi is legyen ez. Ez nagyon tetszik, egy ilyet szerintem viszek. És akkor lesz egy vérnyulas pólom. És lett vérnyulas pólóm, igaz, hogy szürkében nem voltam méretemben, csak feketébe, 3XL-es, mert hát izmos vagyok, szóval ja, na mindegy, fekete vérnyulas pólóm lesz, szerintem ez is tök jól néz ki. Majd valamelyik nap lehet, hogy felveszem és megmutatom. De szerintem lassan indulunk haza és lefekszünk aludni, hosszú volt ez a nap, holnap pedig akkor folytatjuk. És Bangkok egyik legizgalmasabb része, kétségkívül a Chinatown. Az elmúlt alkalommal csak így elfutottunk rajta, most visszajöttünk ide és jobban körbenézünk, bejárjuk itt az utcácskákat. Úgyhogy, ja, már itt vagyunk, és körbenézünk. De jó pofa csirkék, halak. No, és azt mondtam, hogy Bangkok a káosz, az ízek, szagok és illatok városa, akkor itt aztán tényleg ki tudjátok próbálni ezt az egyveleget. Itt aztán minden van, jobbról-balról mindenféle inger. Most éppen szagok, de amúgy nagyon illatok is vannak itt ezen a soron. Úgyhogy szerintem ide mindenképpen megéri eljönni. Nézzétek, kis pálcika volt. Sorry. És valami. Ez mi a tök? Nem tudom. Valami nem tudom. Passz. És rengeteg helyen van ez a gyúrogatós stressz. Hát nem labda, mert ez éppen sózott vaj, de mindenféle stílusban. Például egy tükörtojásos croissant. Majd visszajövünk.
A Wat Trajmi templom nem csak egy szép templom, hanem az egyik legérdekesebb történetű buddhista szentély Thaiföldön. A legnagyobb kincse pedig a világ legnagyobb tömör arany buddha szobra, körülbelül 3 méter magas, és 5,5 tonna színaranyból készült. Be fogunk menni megnézni, és el fogom mondani ennek a történetét is, mert nem is maga a templom érdekes, hanem a története, illetve a buddha története. Bú! Amikor a burmai seregek a 18. században fenyegették az Ayutthaya királyságot, a szerzetesek attól tartottak, hogy elrabolják az aranyszobrot. Ezért vastag vakolat és tukkóréteggel fedték be, üvegdarabokkal díszítették, így kívülről egy egyszerű gipsz buddha szobornak látszott. A valódi titka azonban évszázadokra feledésbe merült. 1955-ben, amikor a szobrot átköltöztették a jelenlegi helyére, a darút tartó kötelek elszakadtak, és a szobor a földre esett. A vakolat megrepett, és előbukkant alóla a csillogó arany. Ekkor döbbentek rá, hogy egy felbecsülhetetlen értékű műkincs áll előttünk. A mai fehér márványból épült templom felső szintjén őrzik a szobrot. Az alsóbb emeleteken egy kiállítás mutatja be a Buddha történetét, valamint egy múzeum Bangkok kínai negyedének történetét is ismerteti. Az időjárás beszorított minket a Central World bevásárlóközpontba, úgyhogy itt ragadtunk, annyira nem bánjuk, és itt vagyunk ismét a 6. emeleten, ahol szinte csak japán ételek vannak, úgyhogy az a helyzet, hogy ismét japán kaját fogunk vacsorázni. Itt a Tsuru udonban. És most csak egy ilyen udonleves lesz mindenkinek, viszont nem akármilyen udonleves, vagyumarhás. No, thank you. Vagyumarhás udont fogok enni, úgyhogy a többiek is egyébként udonoznak. Ide nézzetek, milyen frankó kanálval hozzá. Ja, maradtunk a japán vonalon. De azért most már holnap tényleg eszünk tájkaját is. Nem? De. Egy jó páttáj. Vagy egy koreait, ja. Az a túloldalon az is van egy csomó. Szóval holnap vagy koreai, vagy japán, vagy táj. És tappan csudó levesét nézzétek. Azt a mindenit. Nagyon jól néz ki. Pusika. Pusikának is ilyen kis gyógyleves. Szegény beteg, bár most már jobban van. Láza nincs, úgyhogy ettől jobban leszel pus. Ki tudja mitől. És akkor kezdjük ezzel a Nem eszek. vagyumarhával. Most futott be. Kaját is megpártozták. Látja, hogy dühös vagy. Hát ja, nem véletlen az a marhahúsok királya. Ó, nagyon finom. Szép jó reggelt, sziasztok! Hát az van, hogy hangon nem lett jobban, sőt, maradt a láza, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy megnézzük a thaiföldi egészségügyet. Elmegyünk most egy gyermekkórházba, nemzetközi kórházba. Ez van, nem itt terveztük, de remélem, hogy minden rendben lesz. Szóval most megmutatom nektek, milyen egy bangkoki kórház. Az volt, hogy tilos kamerázni a kórházban, de valami elképesztő. Nagyon profi az egész. Nézzétek meg, azért megmutatom. Ilyen kis prémium várók vannak, itt kell várnunk. És ott hátul még Starbucks is van. Hihetetlen. Nagyon flottul megy az egész. Látszik, hogy be vannak rendezkedve itt a külföldiekre. Most egyelőre várunk a doktor úrra. És inkább hasonlít ez a kórház egy 5 csillagos hotelre, mint egy kórházra. Hát ja, nem semmi. Adaskubizzatok. Ott a Starbucks. Egyébként fenn vagyunk az épület 10. emeletén, itt van a regisztráció. Itt kell becsekkolnotok.
No és már kész is vagyunk a vizsgálatokkal. Hangár teljesen átvilágították, volt véroxigén szintmérés, vérnyomás, magasság, EKG, szóval minden volt, és egy nagyon kedves doktor úr vizsgálta meg, aki tök jól beszélt angolul, és úgy néz ki, hogy egy torokgyulladása van. Maga a folyamat egyébként nagyon kompakt, itt mögöttem vannak a vizsgálók, megvizsgálnak, ott utána kifizeted, itt a másik oldalon pedig odaadják a gyógyszereket, most éppen a gyógyszerekre várunk, Pusi most itt pihenget. Ja. És az árakról, ez a vizsgálat 5500 bahtba került, igaz ebben vannak a gyógyszerek is, tehát nagyjából 55 000 forint. Nem olcsó, úgyhogy utasbiztosítás nélkül el ne induljatok, mert nagyon komoly költségekbe tudtok belefutni egy esetleges nagyobb baleset vagy betegség esetén. És ezt mindenképpen meg akartam mutatni, nagyon komoly, megkaptuk a gyógyszereket, külön használati utasítással. Itt van, hogy milyen gyógyszereket kapott, az adagolások, illetve ide nézzetek, itt vannak a gyógyszerek is, erre is külön ráírva. Úgyhogy nagyon komoly. Hát ja, otthon meg rávakarja tollal a dobozzal, hogy 3x1 vagy valami. Tényleg nagyon minőségi egészségügyi szolgáltatást kaptuk, igaz nem olcsón. No, hát ne legyen rá szükségetek, de ez egy nagyon jó kórház, és ki fogom írni majd ide a kórház nevét, ha esetleg bankokban valami egészségügyi problémátok lesz, akkor én nagyon ajánlom, nagyon profi az egész. Tokióban már jártunk ilyen kávézóban, ott rengeteg cica volt, és 2 kapibara. Nos, itt Bangkokban is van ilyen lehetőségetek. A család most sajnos szétszakadt, a feleségem otthon maradt hangával, úgyhogy most csak tappancsal jöttünk el, hogy megnézzük ezt a szuper kapibarás kávézót. És ha bejöttök az épületbe, akkor ezt a sárga vonalat kell követni. Na és itt a bejárat, felnőtteknek a belépő 400 baht fél órára, gyermekeknek 200 baht, kaja a kapibaráknak 100 baht, és inni kell egy italt is, úgyhogy most bemegyünk és kapibarázunk. És megvannak a snackek is, úgyhogy lássuk azokat a kapikat. Hello! Hello! Oda néz! Ó, de jó fej! Figyeld! Figyelj, itt is van egy. Itt van benne a szék alatt. Szevasz! Aha. Ó, ezt nézzétek. Meg szurikáták vannak a másik oldalon. Figyelj! Oda nézd, tappancs. Itt társnak. Oda nézd el az a... Bent abba a teknőbe. Hellóka! Na mi van? Szimpi vagyok? Ugye megpattanék. Na? Gyere. I think it's okay. I will make later. Figyeljetek, megszökött az egyik. Kiment a kávézó rész. Itt van egy kis medencéjük. Tudnak vizezni. Hát úgy néz ki, nem éhes tappancs. Visszajött a szökevény is. Hello, öreg! Nagy kajás vagy. Te nagy kajás vagy. Te nagy kajás vagy. Hellóka! Szia! Szia! Szia!
Na, hagyd nézzem. Hát bezabálom. Hogy egy cuki. Kis szurikáta. Szia! Jaj, de jó kis szőre Her van. name's Snowy. She's a little scared of capybara. Oké. That's why she's És itt az előtérben pedig egy hangulatos kis kávézó. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Itt a kis kávézó rész. Itt vannak mellett a kis szurikáták. Ott benn pedig a kapik. És természetesen kapható mindenféle méretben. Plüss, kapibara, az argentin mezbe is. Mekkora kapibara, oda néz. A VB-re tekintettel focis kapibara. És az van, hogy ez egy nagyon jó program gyerekeseknek, úgyhogy ha gyerkőcökkel vagytok, akkor ide mindenképpen gyertek el, próbáljátok beütemezni ezt a programba. Nyilván, ha túl vagytok a kötelező látnivalókon, ez egy nagyon pihentető és szórakoztató program. Egyébként még nekem is. Sose fogtam még szurikátát élőben, most ez is megtörtént. A kapibarát már simogattam, de nagyon jó fejek, úgyhogy ja. És egyébként minden nap 9-től 9-ig van nyitva. Az árakat elmondtam, és nagyon köszönöm a tippet Románnak, és sok sikert a párkány esküvőhöz. És amíg itt várunk, tappancsal a kis BTS-ünkre, addig néhány szó így a közlekedésről bankokban, de szerintem már erről szó volt az előző videóban, de mindegy. Szóval a metrót zsetonokkal tudjátok használni, távolságfüggő a jegyára, a BTS-re pedig váltsátok ki ezt a Rabbit Cardot, ilyen előre feltöltős utazási kártya, mi ezt használjuk, nekünk már ugye volt az előző utazások miatt, úgyhogy igazából csak erre kell mindig pénzt tölteni, aztán mehettek magas vasúttal, amerre láttok. A reptéri vonat egy teljesen külön vonal, ott szintén zsetonokat tudtok vásárolni, az is távolságfüggő, hopp, és közben megjött a vonatunk. Lami Jamal, tessék. A Jamalosba szállunk, gyere! És persze vannak buszjáratok, használhattok taxit, Grabet, vagy éppen tuk-tukot. Az autós közlekedésnek egyetlen hátránya az a hatalmas forgalom. Tegnap egy rövid távot grabeztünk, és hát majdnem egy órán keresztül ültünk az autóba, dugóban, úgyhogy lehet, hogy jobban megéri rövid távon sétálni, illetve hosszabb távokon pedig a tömegközlekedést használni. Ja. Az Erevan Múzeum Bangkok egyik legkülönlegesebb látnivalója, és egyébként már messziről ki fogjátok szúrni ezt a hatalmas épületet. Megmutatom. Ő az. Hiszen a múzeum egy hatalmas háromfejű bronzelefánt, amely a hindu-buddhista mitológiából ismert Erevan elefántot ábrázolja. És egyébként a belvárosból könnyen eléritek ezt a helyszínt, ha fölültök a BTS zöld vonalára, és keresétek a Chang Erevan megállót.
valami gigantikus. Ez a hatalmas bronzelefánt. És ez az elefántot körülvevő kert is valami elképesztően gyönyörű. Nyugalmat áraszt. De hát ez az épület, ez valami csúcs. Na és akkor most bemegyünk ebbe a hatalmas elefántba. Wow! Sorry. Azt a mindenit. Ez valami elképesztően gyönyörű belül is. De nézzetek, ilyen ólomüvegek, azt a brutál. És nem tudom, hogy ez az elefánt egyik lába, de tapancsra fölmegyünk ezen csiga lépcsőn. És még lift is van az elefánt lábában, úgyhogy lefele liftezünk, nem használjuk ezt a csiga lépcsőt. Elképesztő ez a múzeum, tulajdonképpen maga az Elefánta Múzeum, és ha túl vagytok már a klasszikus királyi palota Watarun látogatáson, akkor ez egy titkos tipp, szerintem ide azért megéri eljönni, nem fogtok csalódni, nagyon szép ez az egész kert, itt ezt nézzétek, gyönyörűen rendezett. Közben itt az elefántok alatt tudtok sétálgatni, fejre vigyázni, nagyon szép. Jösszünk, Pepi! És a varánuszokra vigyázzatok, az előbb itt a lábamnál ugrott be a vízbe, még a szar is megállt bennem. Nem tudom, valóban elúszott, de vannak azok is. Ja, úgyhogy gyönyörű az egész múzeumkert, és persze maga a múzeum is. Nagyon jól néz ki. Ez pedig már a Siam Paragon ételudvara. Átsétáltunk valahol Durianban. Szóval átsétáltunk a Central World-től, és szerintem most vacsorázunk valamit. Kértünk ott szemben egy Michelin csillagos főételt, megkóstoljuk. Itt pedig Michelin csillagos desszertet fogunk enni, ilyen nutellás, banános takók talán. Hát mindegy, megkóstoljuk, kíváncsi vagyok. A sorozatban több éven keresztül is megkapta a csillagot, és egyébként 5 darab ilyen takó, 95 baht, nagyjából 1000 forint. Annyiért meg főleg megkóstoljuk. Na és elkészült a kis nutellás banános takó. 5 darabot kértem, egyet megkóstolok.
Finom. Nem tudom, talán még répa is van benne, nem tudom mi ez a sárga, de amúgy finom, ilyen ostyaszerű. Nem tudom, hogy mitől lesz valami Michelin csillagos. Finom, de szerintem ettem már ilyet. De egyébként kóstoljátok, mert már jó. Amikor a sárgarépa ez olyan furcsa benne. Hát ha az. Talán az. A kéden szerint amúgy ez a táj ropogós palacsinta. Anya, megkóstolsz egy Michelin csillagos ropogós palacsintát? Táj. Van már sárgarépa is. Szerintem az. Vélemény? Finom, de mitől lesz valami Michelin csillagos? Ropogós vagy. Attól lesz Michelin csillagos, anya? Összességében. A textúrák, ugye? A textúrák. Ja. Sárgarépás, nutellás, banános, Textúrák ropogós és az palacsinta. ízek találkozása. Ja. És bármi is legyen ez a sárga. Nekem a répa nem illik bele. Ez nem répa. Akkor mi az a sárga? És akkor nem sárgarépa, hanem Valószínűleg édes aranytojás. Sweet golden egg. Ja. Na mindegy. Na és akkor srácok, ez itt egy Michelin csillagos menü. Két ilyen dimsum gombóc. Ezt megmondom őszintén, fogalmam nincs, hogy mi ez. Nem emlékszem, valami köris tészta volt, ugye? Illetve ez a két kis szósz, és ez így együtt a teával 450 baht volt, 4500 forintból Michelin csillagos menüt eszünk. Ja. Valami rákszószos tészta, illetve ez a két gombóc. Nem tudom, mivel van töltve. Egyszer megkóstolom így. folyik ki valami. Viszont finom. Sertéshúsos gombóc, és szósz nyomunk rá, csilit. Hát a csili mindenre kell. Nagyon finom. De ettünk ilyet sokat Sánkájban, szerintem az sem volt rosszabb, de finom. Nézzük ezt a Michelin csillagos tésztát. Az egész összeragadva. Spagetti. Nagyon finom, kis rákusok vannak benne. Gondolom a tésztát itt nyomják. Tényleg jó cucc. Ez a főétel ez nagyon finom. Az a palacsinta nekem nem volt extra. Anyának nagyon ízlett. El is kérte a receptet a hölgytől. Hang a picit jobban van, úgyhogy kijöttünk vele ide a hoteltől nem messze lévő Ratunon piacra. Még itt körbenézünk, holnap utazunk haza, úgyhogy bevásárolunk egy-két dolgot. Jártunk már itt, de most újra kijöttünk. Egyébként hatalmas ez a piac. És természetesen itt is kapható minden, mi szemszálnak ingere. Itt is ezek a gyömöszölősök. Olyat szeretnél? Pussi? Duriánosat? No, és már azóta szemezünk vele, hogy megérkeztünk. Csajok kaptak ilyen stresszhivacs. Batoros. Oda jók ezek a pólók és ilyen fluoreszkáló. 100 baht. Alapvetően minden 100 baht.
Na és mivel K-pop örület van, azért nyomatunk ilyen K-popos pólókat. 150 baht. Ki lesz rajta pólón? Jimin a húszok, a Jim meg az ő. Oké. És kész is van a póló. Yeah! Jimin, ő a Jimin. Már jobban is vagy, nem Pusi? Ó, oda menő zoknibolt. Oda nézzetek. Pringles-es, Chupa Chupsos, KFC-s, van minden. Pokis, M&M's-es. Ez a legős is, de jól néz ki. Hát viszi a primet. Egy jó pornóból zokninál nincs jobb. Na és ezt nézzétek, milyen zoknikat vettem. Egy legós. Ezt nem tudtam kihagyni. Egy Pepsi-s. És egy Mr. Bean-es. Egyébként 50 baht volt zokni, szóval na bum. Itt a piac környéken mászkáltunk, és találtunk itt egy ételudvart, és ha azt hittétek, hogy nem fogunk tájételt enni, most egy tájétteremben ülünk. Egyébként most Pusika is eljött velünk, már jobban van, most viszont Szofi maradt otthon. Ja, és van egy labubunk is itt. Ja, Pusi mellett. Úgyhogy most kóstolunk valami tájfinomságokat, aztán meglátjuk. És anya nem kombinál, a klasszikus sült rizs rákkal, tojásos sült rizs rákkal. Én nem kombináltam túl, jött a klasszikus levesem, tomjumleves, van rizsem, van sült köntahalam, és ilyet még nem kóstoltam, viszont volt az étlapon, ez savanyított dinnye, osztriga szósszal, úgyhogy itt az ideje, hogy ezt is megpróbáljuk. Kezdjük ezzel. Ez meleg. Azt hittem, hogy ilyen salátaszerűség. Konkrétan forró. Ja. Van semmilyen. A levest viszont már ismerjük ról. Imádom. Jó csípos, de így a jó. Ja, és a főételek nagyjából 100 batér vannak, úgyhogy együtt, amit fogyasztottunk, 500 batot fizettem. 5000 forint, szerintem nem vészes, korrekt vacsora volt. Mondjuk azt a dinnyés cuccot abszolút nem tudtam hova tenni. Még kérdezték is, hogy átcsomagolják-e, mondtam, hogy ja, köszönöm, nem jól laktam. Meg is értődtek egyébként. No és az van, srácok, hogy eltelt ez a 2 hét, véget ér tájföldi utazásunk. Nagyon sajnálom, bár igazából azért már mennénk is haza, hiszen otthon vár minket a nagylány, illetve a kutyus, de azt gondolom, hogy Tájföldre bármikor, bármennyi időre. Viszont most egy darabig elbúcsúzunk Tájföldtől, és a következő utazásunk Vietnámba lesz. Tavaly már egy picit belecsippentettünk Phukokkal, most viszont a szárazföldi Vietnámba fogunk utazni. Nagyon sokat nem szeretnék beszélni, Bangkokról már sokat beszéltem az elmúlt videókban, Krabiról már beszéltem az elmúlt videókban, illetve Phangaról is, ha jól emlékszem, mondtam valamit a videó végén, szóval mindegy is. Ez a tájföldi utazás ennyi volt, most elbúcsúzunk,
és ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok, osszátok, ha pedig bármilyen kérdésetek van, akkor ide a komment szekcióba tegyétek fel, ha tudom, megválaszolom. Úgyhogy akkor búcsúzunk tőletek. Sziasztok! Találkozunk Vietnámban!